Sziasztok! Ma nem mással, mint Royal Szabival fogunk nektek videót csinálni. Sziasztok! Egy ilyen vegán ételkóstolós videót. Nem tudom, hogy ezt így komolyan gondoljuk-e, vagy nem, de aki nem tudja, az a veganizmus arról szól, hogy nem esznek húst, tejet, meg tojást, meg semmi állateredetű dolgot. Meg halat se. Meg mézet sem, meg gyakorlatilag semmit nem esznek, de mégis megpróbálják mimikálni ezeket a kajákat, szóval... Ha jól olvastam egyébként, akkor ezek ilyen biocukrok, tehát hogy ami azt jelenti, hogy ilyen teljesen organikus dolgokban van összerakva a dolog, és olyan ilyen környezetben hozzák a hozzáállókat, ahol se ilyen kocsi, meg ilyen dolgok nincsenek. Ezt azért tudom annyira, hogy olyan jó, mert nekem az édesapám ilyen ilyet nem tudom évekig. A vegán volt a kukád? Hát paleolit. Na jó, van, szóval most ez, ilyeneket vettünk, és ezeket fogjuk megkóstolni, és akkor majd meglátjuk, hogy hányunk vagy vegánok leszünk holnaptól. Kezdjük is el. Hát... Nem, még nem. Juhú! Na jó, akkor... Melyikkel kezdünk? Az első, amit vettünk, az egy ilyen vegán csirkepörkölt. Csirkepörkölt, srácok, lányok, úgy, hogy ez elvileg ugye ízé nélkül. Tehát nem csirkéből készült, csirkepörkölt. Nagyon félek. Jó, én nagyon keveset fogok. Ne, vegyél egy bogyót. Nem veszek nagy bogyót, biztos vagyok benne. De vezet. Nagy bogyót vegyél. Az kis bogyó, az nagyon kicsi. Legyen férfi. Na jó, majd leszek ilyen. Töskák, annyit meg fogsz enni? Meg én. De már tippeljetek meg, létszés, hogy ez valahol miből van? Nem tudom. Tehát, hogy csirkepörkölt, amiben nincs hús, az mi? Fúj, na jó. Nagyon, nagyon. Na jó, oké. Nem jó. Jó, még nem káromkodtam a csatornán. Még? Nem tudom, de ez nagyon nagy cseszés. Elmondom nektek, hogy milyen érzés volt, hogy Jelly Belly alakú legót leöntenek mézzel, és a legónak a műanyag íze ugyanott van, és nem tud elrágni. Körülbelül. Igen. És még és, hogy igen. Csirke, füstös, csirke. De nem tudom, hogy ez miből lehetett, mert tényleg nem volt az omlás, amit egy csirkének, nem? A kutya kaján, ez a Jelly Belly-re. Igen, igen, tényleg kajak. Arra, esküszöm. Úgyhogy szerintem fokozzuk, mert van... Jaj, basszusom! Van ilyen kör is. Atya úr Isten! Kör is. Vegán. Hús? Jézusom! Szagi? Nem merem. De ez krumpli, apukám. Igen? Júj! Ez a hús. Ez így nem? Nem. Ja. Ez nem. Én ezt nem... Én... Jó, meg ez, ilyet. Nem az krumpli! De ne... Na. Jó! Nem merem, nem merem. Hát kell gondolnom az életemet. Ezt nézzétek meg, gyerekek. Tehát, hogy... Mert hogy még van barbecue. Ebből kihívást kell csinálni, ez nem komoly, ez nem... Elkezdtük a vegán kihívást. Kihívjunk valakit? Nem, mert simán kihívhatunk erre, ez nagyon durva. Shit! Nem! Jó. Ez... Jó. Biztos? Igen. Na, ez szar, mi? Szejtán, az volt kihív a barbecue szejtán. Mi az a szejtán? Megnézem. Mi az a szejtán? Mi az a szejtán? Szejtán? Adjatok már!
húspotló búzahús, búzából van hús. Kipotom mindig el. Várjál már, kicsit várjál már. Minutes later. Nyedd már le! Ez ki a szar, gyerekek, meg. Hallod, hányás íze van, és fos! Ilyen meg, aki nem tud enni, az egy állat, és a meg magát kétszer. Komolyan! Jó, vettünk vegán zsárbor, tényleg retek szar volt az eddigi minden, amit ettünk. Nagyon bocsánat attól is, aki csinálta. Vettünk zserbót, és megkóstoljuk. Halálosan allergiás vagyok a dióra egyébként. Komolyan? Vajon? Hát szó. Hát ebből tele van dióval. Nem baj. Én nem fogom ezt megenni az egészet. Majd iszok rá. Én csak belearapok. Jó. Vegán. Amúgy én elmondom neki, semmi íze nem lesz, mint egy fos. Annyi, pedig fa. Jót vettem? Mert te csináltad? Nem. Vettem, de nagyon. Nem vétes az annyira ez a zsármó dolog. Tiszteljük, becsüljük a vegánokat. Ez a pálinka otthon is bizony. De ez szar. Vettünk még... Na ez vártam, ez még talán jó is lehet. Vettünk még bio kólás gumicukrot. 1000 magyar forint, 895 forintért. Úgyhogy ha vegánok vagytok, akkor nincs telefon. Akkor nincs, akkor már nincs pénzetek. Nincs pénzetek, akkor nem vesztek olyan kamerát, mint ami nekem van. Na, mi mondtam én? Elmondok valamit, hogy tehát ebben nincsen zselatin, és glutén free, és ugye a vegánoknak tök jó. Nekünk lehet annyira nem lesz jó, ugyanis azt nem tudom, hogy tudod, hogy ebben csak is zselatin van. Aha. És hogyha ilyen bio gumicukorról beszélünk, akkor ez olyan zselatin, amit ténylegesen marha csontból vannak ki. Ezt te tudtad? Anyám, de akkor ez nem vegán, ezért egy állatnak szenvednie kellett. Igen? Amúgy hát, kajak. Itt van. Good for vegan. Felek mennünk. Good for us. Kijön a fogam körül ez a rosszaság. Na. Aha. Ez mi volt? Általánosban volt egy gyerek, aki megette a rágót. Nem, a radírját. Így képzeltem el, hogy valahogy ilyesmi ízöl el. Ha iszol rágós kólát is. Ennek a zsombori. Megkínáljuk őket is. Ha, nagyon rossz. Az állatban nagyon rossz. Ez tényleg nem rossz. Gyere! Gyere, pont jókor, gyere! De hogyan csináltak? Ez ilyen reklám? Ez ilyen reklám? Ez a nem, senki nem fizetett ezért. Akkor miért? Akkor miért eszik? Nagyon szar lesz zsombor, kész szépen. Zsombor, amíg ez is mindenki fog. Na, hogy ízlik zsombi? De új! Nem tudom, nagyon messze álltam már. Azt hiszem, ez is ilyen szalítás ital. Na milyen? Sokkal rosszabb. Na, kiszekszel ingyen a Szabi Barmi. Akkor ennél jobb volt a másik? Szabi. De semmi gáz. Milyen lefogatunk a tükrét? Hol a kuka? Nyerd már le! De hol van ró? De csss! Nincs kuka. Ezt le kell nyerni. Oké, és na. Na, összességében retek szar volt minden. Nagyon rossz volt. Időközben bejöttek még zsombarék is, szóval köszönjük a részvételt. És találkozunk a következő videóban. Köszi Szabi, hogy te jöttél. Nagyon szívesen, nagyon élveztem. Csináljuk majd a part 2-t. Ja. Nagyon. A part 2-t láttam jót és rossz. Ja.
Hát, hogyha szeretnék a nézők, akkor lesz part 2 is, persze, így van. Lesz. Valaki megcsinálja még ezt? A Zsombor. Zsombor, kívjuk a vegán kihívásra, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!